Most ment fel magasra a pattanóért. Mitchell. Szép megoldás. Szépen vitte volna át a gyűrű alatt a labdát, aztán visszanyomta őt. A gyűrű Mitchell. Mitchell szintén közép-távoli, büntető maga most a nagy tripla. Pillanatnyi ember előny megint, vagy hát ilyen létszám. 46. Mitchell. Karda. Tripla. Mitchell is megpróbált volna befurakodni két védő között, végül egy büntetős tempó van belőle. Mitchell, tiszta dobó helyzet, nem is van a... Hintett a PVSK gyűrűjébe, meglátjuk, hogy ezen a meccsen hogy lesz. Az első támadás a vendégeké, üresen marad a sarokban, Richter beleáll egy triplába is. Mertem meghúzni, mert hogy hajlamos azért időközben elmenni a net, vagy legalábbis lassabbra váltani, hogy most már viszont Mitchellnél a labda maga mögött tartja. Georgievics lép ki, nézi, hogy jön valami segítő, nem? Bizony, most ott maradt egy kis szigeten Mitchell-lel. Az amerikai is nem merek egyszerűen nagyobb felbontásban streamelni, miközben Mitchell, de a védők közé jó a kiosztás. Karda senkitől sem zavartatva. Nem tudta ráemelni, mert rögtön rárontott Balog. Viszont Mitchell ott marad, és be is dobja a hármas. Dob a fut. 71%. Az nagyon jó. Kulcs, erre mondjál valamit. Aramvölgye lenne bent. Abból kell főzni, ami van. Mitchell közép távoli a pattok be. Egyértelműen ő volt a legjobb teljesítmény nyújtó játékos. Mitchell pedig. Van illik. Mitchell nagy passz Juhosnak, be is fejezik, hogy hát bizony most már érdemes kitekinteni a másodosztályra, mert hát minden azért a hagyományok szerint. Mitchell. 100 bolondítja meg, és be is dobja könyör. Hát nem is akármilyen ügyet, tegnap konkrétan a tavalyi döntős Falkót győzték le. Közben Mitchell gyötrébe van Juhos. Mitchell meg majdnem még saját magát is becsapta ezzel a csellel. Tehát Bálint, és lehet benyúlt, ugye. Azt a és negyedik negyedbe szokott óriásokat teljesíteni. Több mérkőzésen már ő hozta vissza a csapatot a sérülésből. Kis mögött még jó esélye, Juhos is ott magasodik. Juhos megint, hát őt meg az nem érdekel. Ez 9-ből 9. Viszont a Rush Simons duó.